Sziasztok, én Trafix, és ebben a videóban folytatom a skillsorozatom nem tudom hányadik részét, és itt van velem Jenny. Sziasztok! Na, akkor gyere! Nézzünk el valami helyre. Hát milyen kardot vigyek? Ez jó lesz. Nekem csak így van. Árdik. Jó, oké. Na, akkor jössz. Hűha, aranyalmát itt hagytam. Várjál, elrakom a filmet. Oké. Nagyon kevés. Hát itt vagyok előtted, ha nem látnád. Oda nem menjünk. Hát a cukorkával. Bakelok. Hú, de tényleg nem laggolok. És nem akarok így leesni. Szavaztál, tehénfejű. Jaj, bocs! Bakker, nem vagyok beópézva. Öld meg! Hát, nekem meg OP sincsen, szóval Aranyalmát csak van, nem? nincs. Vagy van. Ja, van 3, nem. Okaj. Jaj, ez meg lelök engem. Már egy csomószor lelökött. Nagyon laggolok. Jó napot kívánok! Ne fuss már el. Jó van. Megyek sakért. Jaj! Vigyázz, nagyon vigyázz. Bakker, laggolok, de lejárt az OP-m. Istenem. Bubizacsi. Én majdnem meg... Hát... Fel voltak már. Na, És... Én felmegyek. Már értettem. jó, de Jenny, először gyere föl, köszönjük. Valamire dobtam a seprést. Akkor. És belém már. Na hát, ha a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, valamint észrevételt írjátok meg ott lent a közé, vagy nem tudom, hogy mondjam. Hát sziasztok!